Volt egyszer egy ember. Hol van Balázs? Hol vagy Balázs? Na, ne szórakozz, Balázs.
Elmondjam, hogy mit álmodtam? Ne. Azt álmodtam, hogy repültem. Hallod? Hallom. Te is ott voltál ám. Ültél mellettem a repülőgépen. Valahová utaztunk. Megfogtad a kezemet, és azt mondtad, hogy most már mindig így lesz. Hagyjál már békén, kérlek. És tudod, mi történt aztán? Lezuhant a repülőgép. Miért kell neked mindig ilyen hülyeségeket álmodni? Elnézést. Meg tudnám mondani, hogy hol van itt egy város? Milyen város? Valamilyen város, ahol magas házak vannak is, és ablakok. Magas házak, és ablakok. Igen. Olyan itt nincs. Nincs? Nincs. Várni tetszik? Igen, várok. Mire? Arra, hogy elvigyenek egy városba, ahol magas házak vannak, meg ablakok.
Hol van? Arra? Arra. Így áll, Balázs, mielőtt még indulna a géped. Milyen gépe? Hát... Jó! Igaz, Balázs? Mi van, Balázs? Megkukultál? Nem bámészkodunk. Gyerünk gyorsabban, gyorsabban. Maga meg mit csinál itt? Na, halljam. Én? Semmit. Bocsánat. No, nem bámészkodunk. Gyerünk, gyerünk, gyerünk.
Megy ez ám gyorsabban is. Csak a feleségem, hogy is mondjam, egy kissé ideges természetű. Nem számít. Tudja mit? Megküldjük. Mi az? Mi történt? Valaki feküdt az úton. Feküdt? Feküdt. Kicsoda? Nem mindegy magának, hogy kicsoda? Itt volt. Láttam. Itt van. Thank you.
Tessék elvinni. Nem, nem kell el. Tessék itt hagyni. Ne tessék elvinni. Ne tessék elvinni. Aludj, az élet csak álom, egy álom, mit elhiszünk, és valósággá csak úgy válunk, ha egyszer majd felébredünk. Hát aludj, az élet csak álom, egy álom, mit elhiszünk, és valósággá csak úgy válunk, ha egyszer majd felébredünk.